Sziasztok, én Marian vagyok. Kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és itt mutatom nektek, hogy hogyan kell a kovászt feletetni. Az asztalon látjátok a kislányom kovászát is, amit ő egyedül készített el apa segítségével lépésről lépésre. Ez is fenn van a csatornán, hogy hogyan tudtok ti kovászt készíteni. Itt most a sütés előtti feletetést látjátok, 30 deka liszt, 2 deci víz volt benne, és 15 deka kovász. Ezt elkeveritek, eligazítjátok a tálban, és csomómentesre keveritek. Szeretném nektek megmutatni, hogy mi hogyan sütjük a vadkovászos kenyerünket most már több éve. Az elején láttátok, hogy én milyen lisztet szeretek használni. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a kunsági lisztet, és egy olyan 1,5 kiló lisztből sütöttem most ezt a kenyeret. Itt a tálba a feletetett kovászt látjátok, amit ugye előző este feletettem, majd mindjárt kiírom, hogy pontosan a kovászhoz mennyi lisztet és mennyi langyos vizet tettem, és egy egész éjszakát hagytam dolgozni ugye a bacikat, és reggel keverem most be a kenyértésztát. Beletettem a lisztet és a langyos vizet, olyan 1 liter és 2 deci víz ment ehhez a liszt és a kovász mennyiséghez. Én egyszerre szoktam így beletenni, és utána szépen, folyamatosan adagolom hozzá a vizet, és szépen, gyönyörűen, majd fogjátok látni, össze fogja dolgozni a gép. Ez egy hosszabb folyamat, tehát egy 15-20 percig nyugodtan hagyjátok, hogy szépen összedolgozza a lisztet és a vizet, és ugye a kovászunkat. Nagyon szépen elkeveri, ebből a lisztmennyiségből kb. Olyan, 1,5 kiló kenyér lesz. Ezt nyugodtan, hogyha gondoljátok, meg is felezhetitek ezt a mennyiséget, és akkor ugyanúgy kevesebb kovász, kevesebb lisztet és vizet tesztek hozzá, és akkor kisebb lesz ugye a kenyeretek, de nálunk ugye ez a mennyiség kell. Én hetente szoktam kenyeret sütni, és én ezzel a mennyiséggel szoktam dolgozni. Itt még mindig látjátok, hogy még nincs annyira összedolgozva a tészta, tehát muszáj, hogy gyönyörűen össze legyen dolgozva. A tésztám nekem lágyabb, de ha ti az elején egy kicsikét több lisztet tesztek hozzá, biztosabbnak érzitek azt, hogy egy keményebb tésztával dolgozni, akkor úgy is csináljátok nyugodtan, de ahogy gyakoroljátok majd ezt a kenyérsütést, minél lágyabb a tésztátok, annál jobb lesz a kenyérnek az állaga. Itt is mutattam éppen, hogy ugye hozzáértem a tésztához, és egy kicsit olyan ragadós, és amint ugye a gépet mozgatom, látjátok is, hogy a tészta is elfolyik. Itt még teszek hozzá egy kis vizet, azt is gyönyörűen ugye lehet még hozzá önteni, tehát nem kell egyszerre az egészet, és ahogy szépen dolgozza össze a gép, akkor tudjátok folyamatosan tenni hozzá a vizet is, és tényleg egy olyan 25 percig nyugodtan hagyhatjátok a gépen, hogy összedolgozza ezeket az alapanyagokat. És majd mindjárt hozom az üveget, és ilyenkor, amikor szépen összekeverte a gép, és még nincsen benne só, akkor kivesszük a következő sütéshez szükséges kovászunkat. Én egy 3 evőkanálnyi mennyiséget szoktam kivenni. Itt még tettem még mindig hozzá egy pici vizet, mert én jobban szeretem, hogyha lágy a tésztám, még hogyha egy picit az elején lehet, hogy nehezebb is vele dolgozni, de majd azt is fogom mutatni, hogy hogyan tudtok egyszerűen dolgozni majd ezzel a lágy tésztával. És ugye a kivett kovász lesz a következő kenyerünkhöz majd az alapanyag. Tehát én egy 3 evőkanállal szoktam kivenni, ezt fontos, hogy jól kimosott üvegbe tegyétek,
forrázzátok át, ne legyen benne mosogatószer, és a kovászhoz is csak olyan kézzel nyúljatok hozzá, hogy ne legyen a kezetek krémes, és illetve mosogatószeres, mert akkor megölitek a kovászt. Itt már lehet látni, hogy kezd olyan szép lenni a tészta, hogy olyan jól össze van dolgozva. Itt egy pici spatulával leveszem ugye a lapátokról a felmaradó kenyeret. Mikor szépen össze van minden alapanyag dolgozva, akkor egy deszkát jól kilisztetitek. Fontos, hogy jól lisztezzétek ki, mert ha ilyen ragadós a tészta, akkor nem fog leragadni a deszkára. Itt én most ezt a részt kivágtam, ugye kiborítom, de utána összekapargattam szépen minden tésztát, és úgy kitettem a tálból, és mert ez egy hosszabb folyamat volt, és itt belisztezem a kezemet, mert így nem fog a kezetekhez ragadni a tészta, egy picit kihúzzátok, és látjátok, hogy ugye fel is vette a lisztet, de még így is maradt a deszkán, mert ha elegendő lisztet tesztek a deszkára, akkor nem fog leragadni. És ezzel a hajtással most beteszem a keresztőtálba pihenni a tésztát, itt apa segít, a harmadik kezem, és egy ilyen 1 órát, 1,5 órát hagyjátok pihenni. Fontos az a hajtogatásnál, itt már a második hajtást látjátok, hogy hogyan történik, viszont fontos az a hajtásnál, hogy az első hajtás után 1 és 1,5 órára azért hajtsd meg, és a második hajtás után is csak olyan 1 és 1,5 órát legyen a tészta a kelesztőtálba, mert egy hosszabb kelesztést akkor hagyjál, amikor már a formákba sütés előtt ugye elő van készítve. Itt a szívecske a védjegyünk, ez mindig ugye ott van legtöbb videómban, és itt látjátok, hogy milyen gyönyörűen kelt a kovász. Most kiveszem a kelesztőtálból, kiborítom. Ugye fontos a kelesztőtálat is, egy picit én kiszoktam zsírozni, vagy egy kis olívaolajjal kikenem, hogy ne ragadjon bele a tészta, mert akkor sokkal könnyebben ki tudod majd borítani a tálatból. Itt most kiborítom, és a formákat is látjátok, hogy előkészítettem, ott is kizsírozod, vagy egy kis olívaolajjal kikened és belisztezed, mert így akkor biztosan szépen ki fog jönni a kenyeretek a formából. Süthetitek akár kereken is, tepszire is tudjátok tenni, tehát ez rátok van bízva, hogyha nincsen mondjuk ilyen formátok. Itt mutatni fogom, hogy hogyan formázzuk meg a kenyeret. Én egy kicsit nehezen vágom, ugye látjátok, hogy ragad a kezemre is, a késre is. Én itt majd kitalálok egy élesebb kést, és egy nagyobb pengével fogok dolgozni.
Ez majd tudjátok, gyakorlat teszi a mestert, és majd menet közben látjátok, hogy mikor, mivel, hogyan tudjátok a munkátokat megkönnyíteni. A formázást a második cipónál fogom mutatni. A idő hiányában voltam egy kicsit, és az első kenyeret csak éppen áthajtottam, és úgy tettem a formában, de itt mutatom nektek a formázást, hogy hogyan tudjátok a tésztát gömbölyíteni, és egy picit így ilyen feszesre húzni a kenyérnek ott a tetejét, a tészta tetejét, mert akkor így sokkal szebb lesz sütés után, és itt is látjátok, mutatom, hogy milyen szép buborékos a tésztám. Tehát figyeljetek arra, hogy meg legyen formázva, de ne legyen agyon gyötörve a tészta, mert akkor utána vagy több időt kell hagynotok a kelesztéshez, vagy az látszódni fog ugye a hajtás is a kenyérem. Itt látjátok, hogy milyen gyönyörűen megkeltek a kenyerek. Most be fogom majd vágni őket, és a sütőt előkészítem a legmagasabb hőmérsékleten, alsó, felső sütés, és egy 15 percre beteszem sülni. Ha ez az idő letelt, akkor ugyanúgy alsó-felső sütés 190 fok, 40 perc, 45 percig süssétek a kenyereket. Akkor beteszitek a kenyeret, egy kicsit vízzel spricceljétek meg, mert hogyha ebben a vízgőzben sül, akkor szebb lesz a kenyeretek. Amikor letelt az idő, én a konyharuhákot előkészítem, és oda borítom ki a kenyereket, és a kiborítás után is megspiccelem, és fontos, hogy deszkára tegyétek, hogy ki tudjon hűlni, és ne hagyjátok így akár műanyagon, mert akkor be fog vizesedni a kenyér alja. Itt a felvágást mutatom, nagyon-nagyon szép, gyönyörű, puha a kenyér belseje, és levegős, apró buborékos a kenyér. Régóta sütjük már a kenyeret, volt egy folyamat, amin keresztül mentem, ahogy megtanultam a kenyérsütést. A gyerekeim nagyon-nagyon szeretik és értékelik ezt a meleg kenyeret, ami az asztalra kerül. Van már egy varázsa nálunk ennek a kenyérsütésnek, és utána a meleg kenyér elfogyasztásának. Hidd el, hogy megéri ezzel foglalkozni.